boom clap, boom de clap, boom boom clap, boom de clap, boom boom clap, boom de clap, boom boom clap, boom de clap. Try with me, here we go. Boom boom clap, boom de clap, that's right. Hello mindenki, a Martina Petrona meg milyen sort látjátok? Hello! Everybody come on, off your seats. I'm gonna tell you about it. Martina éneklem. Bing bang digdi dong. Dugolja! Szeretlek! Dolinak hála. Mit rakjunk be? Most a Biggie... De az nincs itt a Biggie... Mi a? Bing van még? Bing Bang Diggy. Rakjuk be, ez egy... Lazító. Lazító? Lazíts, mit lazító. Lazító. Több. De amikor bemondja, lazy tone. Lazy town, lazy tone. Nincsen aha. De mi az nem jó? Nem. De most miért nem rakhatok? Nincsen Jó, vissza. tegyük be azt a jó számot, ami az albumnak a izért, tudod? Here we go again. Azt ilyen. Here we go. Az még ugye elviselte a másodikra. Miért neked nem tetszik az, ami nekem tetszik? Az a báros zene? Melyik? Jó, majd ezt is berakjuk mindjárt. Jaj, az a másik, amiért te takarítottál, az nekem nem. De nekem az a szövegét. Oh. Majd itt is oh. Oh. Ja, háttérben mehet. Köszönöm, hogy elmondom mindenkinek, hogy na mindegy. Bár tudom, várjál, ezt tudja vigyázni. So much better without you. Na akkor mi a kedvenc szám? Várjál, ezt tudjátok? Oké. Az még az extra. Megmondom a partit. Jó. Az a kedvenc. Ez végig. I am confident, but hallják. Itom el. Jó kis. Tök jó volt. I still make down a baby. That's just me. Azt tetszik, amikor bejön a basszus gitár. Be afraid of the things that ez a kedvenc részem. I can't wear my comfort. Beszéljünk is már valamiről. Beszéljünk valamiről. Kaptam egy gitárt. Igen. Ez halál komoly, és Lucky Lulnak neveztem el. Mártis Lulnak. Megjutott már A Rosika mellett. Van még egy, amiről hiányzik egy ami Boy neked adtam, úgyhogy gyakoroljál. Neki adtam, de szerintem már rég nem gyakorol. Mindegy. Aztán azért, milyen rozog az a gitár, nem rossz neked. Megmutatom Mártis Lulnak a dumáját. Ezt is adtam. De tényleg ezt a Rozi. Az nem lényeg, hogy Mártis Lul jó. De most mit adtál te neki? Azt mondtad neki adtad a Rozi. Róla egy húrt. Ja, húrt! Oké, tehát neked adta a húrt. Itt van! És szeretem! Még az illata is tök jó, annyira tök jó. Az első saját gitárom, annyira jó. Menjünk hozzá! Ne hagyjatok már itt! Hello! Ide ügyes szélére, legalább lehet, hogy megszólítani. Ügyes kicsit Martina. Igen. Martina. Kamerában Martina nem. Martina vagy. Milyen Martina? Ja, Twitter. Mondjuk ezt a www-től. Egy-két-három. www.twitter. Vágás. Na, de nem mondd, mert neked csinálom külön sajátot. Mit? Külön társot. Igaz, ez angolul, de mindegy. Na, egy-két-három.
be. Ja, regisztrálj, aztán followingolj. Followingolj. Az a followingolj. Írjatok. Tudtok írni? Nem tudnak írni. A Twitteren, hogyha nincsenek regisztrálva. Dehogy tudnak, hát ott tudnának. Miről írnak? Akkor adjunk már. Ja, és az e-mail címünk, ahol írjátok, www.nmartina. Martina, az meg. Hát, de hogy írják, akkor mire írnak? Akkor, várjál. Miért írjanak? Hát, hogy mert nem tudnak mit kiabálok? Szóval nem tudnak Twitterre írni, tudtak kommentet írni, már írra is tudtok, mert ismertek minket. Jó, hogy kommentet ír, azt sem tudnak. Na, és akkor hogy hívják, hogy... A videót mindenképpen Újra körben, na, így. Na, a másik, amit akartam, hogy akkor írjatok a Mia, azt 2 Y-nal, M-I-Y-nal, akkor a citamail.hu-ra, de tudtok nekik írni. Megbírni, hogyha bárkit is érdekel. De erre fel tudtam menni. De felszoktam, mind a kettőt megnézem, akkor meg itt ölik a fiakomat. Ez nem ide tartozik. Ja, jó, bocs. Na. Kedves. Legyen már neked is kedves. Nem áll. Nem tudok Közben meg csináljuk. Én így, van még olyan hagymányos. Egyébként a sticker is eldobálja. Várjál. Én kaptam kantáros nadrágot is, csak most nincs rajta, pedig azt kell meg. Ne írj, hogy nekem. Jó. Ne írj majd meg. Na, tegyél be valami jobbat. Mi? Yeah! Hannah Montana! Nem! Ez nem Hannah De Montana. most Lelövitek, itt engem. leégetjük magunkat. Az tök jó dolog. Mi hülyék vagyunk, vagy nem vagyunk, leégetjük. Hát két olyan beszélje magam. A Martin egy annyira okos lát. Nálunk is szabad nem